Hello, mindenkinek Dízel vagyok, itt lenne a legújabb videóm, ahol Kaylee-vel fogok játszani miden, méghozzá nem egyedül, hanem mindjárt bemutatom a kis csapatomat, csak gyorsan bevásárolok. Na, ugye ez ma már a második videóm, úgyhogy sajnos ez a Scribblenauts-nak a rovására fog menni. Viszont legalább lesz egy LOL epizód, a Scribblenautsot pedig amint lesz időm felveszem. Ugye Facebookra kiraktam egy kérdést, ja, pillanat, először bemutatom a csapatomat, velem van Misa, Misa, azaz Zsani, aki Leonával játszik, mint support Bivis, aki timúzik topon, Mátez, aki igazából most Joe, csak Máté akkontjával, aki Kazik Jungle-el fogja bemutatni, hogy mégis menjenek is keménytökű, ezek mellett Inverse 11, aki pedig Vayne-el fog AD-kerizni, és most visszatérünk akkor azután, hogy bemutatom az enemy teamet. Nem mutatom be, mert ismerem őket, Pista, meg János, meg Sándor, aki Soraka, Gragas, Elise, aztán velünk van még Botond, aki ezredik, és velünk van még Erwin, aki Trinna mérezik. Jó. Aztán, nézzük akkor. Ja, itt az előbb elkezdtem, hogy én már ma nekiálltam egy videó felvételnek. Ami egy 44 perces ZX match lett, amit elbuktunk, de a csapatunknak komoly összhangi problémáik voltak, és egy 15 valahányas gémet sikerült elbuknom, ami nem esett jól az egészségemnek. Ugye én alapszabálynak tartom azt, hogy egy normál meccsen alapból nem rage-elünk, és hogy nyugodt voltam, nem is érdekelt a loss. Inkább engem az érdekelt, hogy a csapat, ahogy lereagálta az egészet, mellesleg megjegyzem, az egyik szereplőt az előző videóból le is tiltottam. Mert egyszerűen én ezt nem vagyok hajlandó ezt így meghallgatni még egyszer, vagy bármi ilyet, amit az előző témával kapcsolatosan így megvolt. Aj, ne buktam egy lasszitet sajnos. Oké, na, ugye most Kaylee midezek, az előző az X-match volt, de Kaylee egy eléggé felkapott mides champion most, aki mellesleg nekem nagyon nagy kedvencem volt régen, amikor még ez a skin kijött rá. Igen, én sustain-nel kezdtem inkább. A jól látom, ő pedig nem sustain-nel kezdett, hanem inkább több AP-val, more AP. De nöp, mert attól lesz, még itt el leszünk. Ugye csak kicsit várni kell. Addig mondanám, hogy Runa Masterist, Kaylee-nek elég érdekes runákat, Masterist-eket hozok. Olyan szinten érdekeset már, mint hogy jó, legalább ő is kiflashelt. Jó, hát a flash háború az megvan. Na, Joey. Jó van, Joey. Azért szeretlek. Ha a Gragasnak még van potia, viszont nekem több van, ami mindenképpen jó. Jaj! Nem már, és buktam két lasszitet. Overwardoltam? Nem tudom, overwardoltam most így. A Kaylee Jungle-nek egyetlen negatívumát számomra az egyelőre, hogy nagyon nehéz vele jól farmolni early game-ben, legalábbis szerintem, mert indítan away-ban sebzel elég sokat. És mint mondtam, elég érdekes runát Masterist hoztam neki, először is a Masterism az 27-27-03, a runáim pedig AD, Magic Pen, nem, bocsánat, AD. AD, Magic Resist, Armor és Attack Speed. Mert ugye az ugye elég egy vicces dolog. És én inkább visszamegyek ennyi farm, most 20 farmon van, az elég beteg, de jobb, mint semmi. És veszünk egy kis AP-t, hogy sebezzünk. Megveszünk Wardot, Potit. És akkor így ennyi sustain-en egyedülre el leszünk. Az a lényeg a Kaylee-vel konkrétan, hogy early game-ben nincs nagy sebzése, Nashor's Tooth után már egy fokkal jobb lesz, ezután általában én a Nashor után Lich Bane-t szoktam rásolni neki, ez a sebzésre megy rá leginkább, vagy lehet esetleg Rabadon, ez nagyon szituáció függő, én a Lich Bane-t preferálom a legjobban. Nekem az a kedvenc kombinációm, és ajaj, megvan. Jó, legalább egy killt összecsíptem magamnak. Tehát ez is nem úgy semmi. Perfection
Most pedig pusolunk gyorsan. Mint mondtam, ugye akkor a runákat elmondtam, Master East elmondtam. Esetleg a leírásba belinkelem nektek azt a legközelebbit, amit én is találtam Lowakingen, és az úgy egész jó, és ahhoz hasonlót használok. Igazából a Master East azt abból alakítottam én is ki, legalábbis én egy kicsit más miatt használtam, de az tényleg egy fokkal jobb Kaylee-nek. Ugye most az ulti az nagyon jó, főleg egy ilyen Kha'Zix-os team-mel, hogy rárakod az ultit, Kha'Zix aztán kiugrál, meg beugrál, meg szétveri az enemy fejét. Az attack speed az pedig kell az erre, és ugyanazt a skillt is ez miatt veszük meg. És ha bár a farmunktól még azért lenne mit csiszolni elég rendesen, viszont az ultink az már megvan, ami mindenképpen egy elég nagy pozitívum. Zsani pedig nagyon mélyre, ez rosszul jön ki, a Zsaniról beszélünk. Zsani pedig nagyon, nagyon búvárnak hiszi magát, és hát búvárkodik ott torony alatt. Dive-olgat. Viszont Johnny ügyes support. Ki jól el van. Oké, megcsipett. Nincs M már. Egy kis malát. Szerintem venni fogok amúgy jön. Azon mondok, hogy jaj már, hát visszelek a csomót. Még egy Doran ringet, hogy legyen egy kis mala sustainem. Mármint elegendő. Az jól lenne pedig. Hú, pici Jom megmenekült, Dragas pedig elnyomta a kis spelljeit, úgyhogy ráhatunk a kicsit a farmra. Dragasztól kijött még az ultia is, mindenképpen jó. Ez pedig nem ütött volna, ez jó lett volna. Jaj, basszus, kicsit náthás vagyok, amúgy igen, az elmúlt, de nem emlékszem, hogy miket beszéltem már, mondtam az előző videó felvételbe. Szintén megemlítettem, hogy nagyon rég volt úgymond videó, mert sajnos nem tudtam videót venni, mert eléggé beteges voltam, sajnos. Ezt veszünk, azt veszünk, Vardot veszünk, Potit, és akkor most már azért van egy kis CD redukunk, van mana regenünk, van Potink, van minden, mint a vásárban. Szóval jól el leszünk itt a midlénen kis Boros Pistánkkal, aki mellesleg leformolt minket, de hát ugye egy Boros Pistával nem olyan nehéz farmolni, mint könnyebb azért, mint nekem, és most odaadja ezt a kéket. Nagyon jó lesz. Jó. Jó. Megvan a kékem legalább. Köszönöm szépen, Joe. És fordulunk egyet el is szellem, majd betoljuk itt a midlane-t, hogy ne legyen ebből probléma. Timo toplén ott van, Elise elvitt, Timo elvitt, hogy Elise-ta, Timo pedig nagyon profi. Ja igen, eszembe jutnak azért egy dolgok, hogy miket beszéltem az előző videóban. Akkor mindenképpen megemlítettem azt, hogy kaptam egy ilyen levelet, amivel nem tudtam mire élni. Hogy ugye én minden levélre válaszolok. Amint tudok, lehetőségem, időm, látom, általában telefonomra is kapom az értesítőt, úgyhogy általában mindig megválaszolom időben a leveleket. Kaptam egy ilyet, hogy én miért vagyok ilyen gonosz, meg miért vagyok ekkora úgymond pöcsfej, hogy jól idézzek, hogy meg kinek képzelem én magam, hogy őt nem jelölöm vissza barátnak veszten. Hát én ezt itt nem tudtam lereagálni, hanem nyomtam egy ilyen duck fuck face-t, vagy nem is tudom mi ez.
hogy így, what the fuck, így voltam vele, és hát így megértem a kedves úriembernek, hogy hát én nem tudok visszajönni sajnos mindenkit, akármennyire is szeretném, és a személyes Facebookomon kívül én mindenhova visszajelölök mindenkit, de, ja meg igen, ezt is így kiemelte, hogy nem jelöltem vissza őt még a Facebookomon, hogy miért nem jelölöm vissza, meg tehát a saját Facebookomon nem ismerek, ne haragudj, nem is, azt se tudom ki vagy, ilyen szinten, hogy jelöljem vissza lolom, hogy kopártlan vagyok, meg nagy képű, meg ilyenek, amikor hát egyszer nem kapom meg az értesítőt, hiába jelölném én vissza, 300/300 a friendlistem, sőt, igazából 310 vagy nem tudom hány barátom van a 300-ból, mivel egy alkalommal többet is elfogadtam, és ilyenkor meg lehet a 300-as határt kicsit ugrani. Úgyhogy le kell törölnöm legalább 20 embert, hogy új embereket tudjak felvenni, ami elég nehéz kiszűrni az inaktív játékosokat, és így cserélgetni őket, mert hát ugye nem könnyű. Így általában 100 pluszan vannak fenn nekem, és tehát így nem tudom, hogy tudnám kiszűrni, szóval ez a LOL chat, nem tudom, ez kicsit, legalább ez a baráti is egy kicsit érdekes, ezt remélem, hogy idővel változtatják, mert amióta játszok, azóta nem sok minden változott rajta. És lejárt a kékem, az nekem viszont kéne. Úgy, hogy jó fej vagy. Így kicsit vissza tudom magam farmolni Gragashoz. Nézzük, jó. Kapott egy szoraka ultit, ha jól láttam. Szép boton megy a kill. Ugyan, az is meg lesz. Gyönyörű Kazix játék. Jó, megvan, az jó lesz. Mi töltesz 120 HP 60 van, aztán jó, akkor összünk egy cipőt is, ami kéne már Ragasz ellen. Ragasz pityku ellen, és már csak az viszont el tudja vinni Joey valószínűleg. Szép! Megakasztotta, dive-olni viszont nem tudja. Jó, nem gond, nem gond, nem gond, nem gond. Jó, adót szed Joey, aztán nézzük, meg lesz a Nashorsz. Meg lesz a Magic Pen cipő, és utána akkor mehetünk is a Leech Bane-re. És Leech Bane után már akkor sebzéssel fogunk rendelkezni, hogy nem lesz itt nagy probléma. Főleg, hogy az E-t is ki fogjuk tudni húzni, ami ugye plusz attack speed, plusz sebzés, meg minden, és akkor már tényleg vicceset fogunk ütni. Jó, hát egyelőre 2-1-ben vagyunk, 90 farma. Nem annyira vészesen rossz, de nem is annyira nagyon jó. A teamunk az jól el van topolni, látom ott egy kis bomba mezőt, az ott megvan. És botunk is amúgy jól áll, mert a vénünk az 3-1-es, ami nagyon-nagyon jó. Korrekt. Plusz Zsanninát a engage-el, megint mélyre megy. Ez ennyi rosszul van az ott. Ezt még gyakorolnom kell. Szép! Az már nem az szép. Fúristen, ez a sebzett rendesen. Mi? Meg Zsani szeretlek, ne új. Igen, nem utána akartam mondani. Paraszt leszek. Én mondtam, hogy eses. Jaj. Az szép. GG! Szép össz játék. Ez tervez, volt tervez, Fate-mester. Hello, jaj!
megvan. És ki is jutottam, szerencsésem. SS Langragasz, Pityku 3-3-ba. Aha, Joey után ment, az jó. Mert lehet, hogy úgy volt jó, hogy jó, és megnyomta az ultiát is, és látom, hogy viselte király. Megvan a Nashorsera! Ez az, Nashorsera. Nem megvan, még tudunk venni egy wardot is. Na, most már elegendő attack speedünk van egyelőre. Úgyhogy mehet is a Lich Bane. És a Lich Bane kombóval ez a Nashors tud, ugye Lich Bane alapból nagyon nagyot sebez Q-val, Q-E kombinációval. Utána pedig pontosan lefappolom az életét elég szépen. Na nézzük csak. Javult a damage. Damage-a. De nem kaptuk el. Az képest, hogy milyen nagy darab, nagyon jól mozog meg az. Elisztop. Egy úgy voltam vele, már majdnem... Hát majdnem mondtam amúgy egy csúnya szót, hogy... Csezd meg, vagy kecsegtesd meg, vagy kecskézd meg. Elég szomorú lettem volna, ha most itt megpusztulok. Simán mehet rá az engage. Not bad. De meg a Joe! Jó, nem vagy bejutjuk bottorniot legalább. Hiszek az ulti még. Plusz megjött Alice. Oh, that guys! Lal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 
Ne ugorj be, Joel, oda! Ne, ne, Zsani, ne állj meg enni! Süti, ne sütid, Zsani! Nem akarok meghalni! Puuuuuuu, franc egye meg! Jó, elmenekült. Kiment az Ignite-om, de elmenekült. Ne, nem akarok banánt. Banán! Jó, banán, nem, nem, nem. Hú. Én sem is fogom. Jó, akkor mehetünk is midre, kicsit farmolászni. Na, ne menj oda. Jó, ja, nem megyünk midre farmolászni. Ja. Trust in my vision. Pusztulj meg. Kapok kéket. Hát a buildem a következő lesz ugye. Kayle-el. Ugye meg lesz ugye akkor, mint mondtam. A Lichbane. Lichbane után valószínűleg a Rabadon. Utána esetleg Sonya. Elképzelhető és esetleg egy Magic Listes vagy egy tankosabb item. Elég sok opció van erre. Ennek ragaszt, ez nem tanult, de ne. Ez a ragaszt, ez nagyon nem tanul, azt kell, hogy mondjam. Szegénynek nem megy a játék, ilyen szinten, hogy tanuljon esetleg. Jó, minden esetre sokkal jobban állunk, mint az előző meccsben, mert őszintén vagyok először is egy 4-0, vagy 0-4-es zigzag kezdtem, utána pedig felhoztam 10-5-re a játékot, amennyire csak tudtam. Próbáltam, de nagyon-nagyon felvettem akkor így a carry face-t, hogy valamit lehozzak, tudjak csinálni.
A topunk az nagyon rendben volt, ő nagyon sokat tudott segíteni, és a botlénem sajnos elment eléggé. Kommunikációs hibákat olyanok voltak, hogy blitz kirántotta konkrétan az összes spellemből az ellenfelet, és ezzel így konkrétan megmentette őt, engem pedig megölt vele. És így nem volt túl jó kedvem ilyen szintet, ez nem esett túl nekem az a meccs konkrétan. Eléggé szíven ütött. Megnyitjuk az egyik Dolant, és megveszük ezt. Plusz megveszük a homgárdot, hogy minél előbb visszatudjunk érni mindig a lényre. Ezzel a kékünk az még félig megvan. És nem kell már sok ahhoz, hogy meglegyen a teljes lichbén. Teljes lichbén 940 gold kell. Az nagyon gyorsan meg lesz, utána pedig akkor szerintem mehetünk is a Ravadorra, mert egyelőre a duplát, az anya plusz ulti kombóm annyira nem kell, mert én elég jól hátul el tudok majd mozogni, és Joe megkaphatja az ultimat, kiteszem azt a vényre, akinek kell konkrétan. Ajaj. Nem akarok balánt! Ez így mi ezt tetszett amúgy? Hogy így a meghímélt az enemy team, vagy... Én nem is tudom, így... Mondták, hogy jó, te most elmehetsz, téged így most szeretünk. Nem dolgozunk össze, tehát nem ismerem őket, így előre mondom, szóval ezek csak szimplán ilyen ügyes játékosok voltak most jelenleg. Nem ment a flash. Úgy healünk is tovább van fejlesztve. Itt van Trinda. Trinda, gyere. Trinda. Ugyani. Óvatosan. Oké, okay, a bot az jó. Menj szépen, kihasználja azt, hogy top, hogy minden volt az Ezreal. Helyett ebbe belefutottam. Ugyanány. Farmunk a 160-25 perc, hát legjobb, nagyon rossz. Lol. Elkapott. Nézzük, ragaszt pityót, azt simán elkapjuk amúgy. Johnny! Hagyj Johnny. Nyi? Az a dupla vard. Nincs több potém sajnos. És ki tudunk sétálni szépen lazán. Beugrottunk, kijöttünk. Semmi, van HP-m. Együtt töltögetek. A silence ez nem esett jól. Nem ment ki a Doom Team! Jaj! Már rámentem magamra, ugye láttátok, hogy magamra húztam. Csak hol nem volt még rajtam az ulti. Istenem, de... Jó játékos vagyok ilyenkor. Meg... Ja igen, hát erről jut eszembe, persze, hogy kaptam is még egy levelet, közben azért amikor meghalok, meg pusztultam, meg ilyenek, akkor nektek ilyen mesenap van, vagy legalábbis meselgetek mindenfélét. Amúgy szerintem azért Zonyából megveszem, lehet inkább a Zonyát veszek, Seekers-ot, hogy így viccesebb legyen még. Hogy igen, kaptam egy ilyen levelet, hogy engem biztosan boostoltak, hogy megvettem az akkontot, meg ilyenek, azért mert hogy ugye ilyen meccseken hibázok. Hát alapból ugye az előző meccsben rengetegszer elmondtam, hogy normál gémet nem veszünk komolyan, legalábbis olyan szinten nem veszünk komolyan, hogy rage-eljünk miatta, tönkretegye az életünket, meg ilyenek, mert hogy most ez csak egy számot növel olyan szinten, hogy IP-t, más jelentősége a normál meccseknek igazából nincsen, lehet rajta gyakorolni, meg ilyenek, de idegeskedni abszolút fölösleges rajta. Tényleg saját napot
napodat rontod el vele, hogyha idegesked szerintem egy normál game-em. És írták nekem, hogy ezt úristen, hát nem voltál jó játékos, hát nem figyelsz rá, meg ilyenek. Kapásból szerintem nem egyszerű kommentelni, tehát lehet én vagyok dilettáns, vagy szimplán nekem van ilyen fogyatékosságom, hogy nekem nehéz egyszerre kommentálnom és játszanom 100%-osan, tehát nem tudok 100%-osan játszani, ugye, ha ezekre is kell figyelnem. Na hát akkor én most azt a pókutat megadom. De erre gondoltam, hogy így ilyen ez, hogy damázs. És ja. És igen, ezért nem csinálok általában ranked videókat, hogy egy ranked videón van azt hiszem fenn, a Sunyival dúztuk, és azért az teljesen más, hogyha egy olyan ligába játszunk, amit igazából csak poénból játszogatunk, utóval, szóval így gyakorolgatunk, mert hát azt sem veszük olyankor azért, opá, szalag volt. Ú, milyen lagom volt. Nem akarom megvajzsani. Ú, mi ez a 20 FPS? Na, ez csúnya volt, ez a lag. Vissza, ezzel nem szórakozunk. Mi van Timo bomba, ez majd megment. Ennyi, miért lag? Lag. Jókor. Pont teamfight előtt, Johnny-t, ja nem mentettem, nagyon megpróbáltam. És, ja ugye igen, na, visszatérve, ezért nem vesztek általában ranked videókat, mert ott az, akkor koncentrálok, ha streamelek is rankedet, akkor az van, hogy szépen beülök rankedezni, akkor általában a facecam-et, meg ilyeneket a streamerről mindent kikapcsolok, a mikrofont is, általában a zene megy, és a játék maga, ahogy én szoktam rankedezni, én zenével szoktam rankedezni. Nekem az mindig egy kis pluszt ad, tehát mindenkinek van úgymond ilyen módja, ahogy játszik, én nekem az, hogy nagyon szeretek közben zenét hallgatni, és általában mindig ugyanazokat hallgatom, tehát már a stream nézők sokszor fogják a fejüket, hogy mindig ugyanazok a nem egy, és ugyanazok a bandák, meg ilyenek. Ja. De akár másik kedvenc, amikor a zeném megtanulok vele. Tehát az tényleg annyira abszurd, hogy beléket, hogy ez nem zene, amit én hallgatok, szerintem zene. Én nem mondom másnak, hogy milyen zenét hallgasson, ő sem mondja, hogy én milyen zenét hallgassak. Nem akarok, hogy csak fogok olyan zenét hallgatni. Ennyire szimpel és ennyire egyszerű az én. Igazából nem élek túl bonyolultan, én lazán így. Szóval azért, ja, tehát történtek dolgok, amiket így nektek most szépen elég sokat el is meséltem. Ja, hát tényleg elég borzalmas a farmom. Ja, a lényeget elmondtam, csak közben Zsú még egy indokot adott, hogy jól pofárugjam egyszer. És pedig megfogadtam, hogy többet nem invelem videóban, mert egy kommentelő már írta, hogy zavarja, és személy szerint sokszor engem is zavar a kis cicám, amikor ilyeneket irogat, meg amikor ilyen képüsködik. De azért szeretjük. Timo gomba. Ne menjen, nem tudom megölni, hát ez paraszt, hát így azért is. Nem tudom így megölni, ha felmegy. Banán. Silence-et kaptam. 16-os vagyok, 3-as az ultim ugye. És így. Mondjuk a potikat. Szépen. És összegezünk meg is tudjuk nyerni a meccset, mert nem jönnek annyira elénk. Nincs egy ellenállás, ki hát Zsúrnak tudtam megmenteni, Zsanit. Nem, kinyomtam el az ultimat? Miért nem volt ultim? Ez fail. Na mindegy, hát megnyertük ezt a meccset, ez rövidebb volt a másik meccs, az 50 perces volt az X-es. Legalább ezt könnyebben feltöltöm, úgyhogy nagyjából egy időben lennének benne a videók, csak így is olyan, hogy a Scribblenauszról le kellett mondanom. Na. Igen. Na, mondom, hogy nyerjük meg, Timo, fejezd be.
Timo, ne trollkodj. Timo, fejezd be! Jó. Na srácok, lájkokat, kommenteket mondom, ahogy érzitek. Gyúkmester Timo, X-teket nem. Lájkokat, kommenteket, ahogy érzitek, remélem tetszett ez a videó. Megpróbáltam valahogy újra kreálni azt, ami ma így elveszett az előző videó által. Amit mérgem bele is töröltem egyből a gépemről, de... Ennyit lenne akkor mára, pacsi mindenkinek, sziasztok!